Kedves gyerekek, sok szeretettel üdvözlöm Lappföldön mindenki. Tuon teille terveiset Suomesta, pohjoisesta Suomen lumisesta Lapista. Finnországból hoztam nektek üdvözletet, Lappföldről, Észak-Finnországból. Tilaisuus avattiin oikein hienolla hymnillä Ilolle, joka on meille kaikille eurooppalaisille tuttu ja yhteinen sävel. Ja sitten lasten lauluilla, jotka lämmittävät minun sydäntäni erityisesti. Nagyon szép volt a fogadtatás, már az örömóda nagyon ismert mindenkinek. Köszönöm ezt a gyönyörű dalt, és az óvodások szép dalát is. Ja meillä siellä Suomessa, ja täällä Unkarissa, kaikkialla Euroopassa ja itse asiassa kaikkialla maailmassa valmistaudutaan nyt vuoden suureen juhlaan, ilon ja valon juhlaan, jouluun. Ebben az időszakban, Finnországban is, itt Magyarországon is, és az egész világon egy nagyon szép ünnepre, a fény és a szeretet ünnepére, a karácsonyra készülünk.